Van nekem egy kedvencem, ez nagyon jó példa lesz, hogy megértsétek ezt a gyermeki én dolgot. Mester Tamásnak hívják, és az egyik népszerű zenész Magyarországon. Azért őt hoztam fel példának, mert ő egy tipikus olyan felnőtt, aki meg tudta tartani ezt a gyermeki énjét felnőtt korában is, és ami nekem igazán szimpatikus ő benne, az az, hogy őszintén felvállalja önmagát. Van benne egy ilyen helyes kis gyermeki lazaság, ami tényleg az ő kis belső világából fakad, és ő ezt nagyon jól tudja képviselni. És azt gondolom, hogy ez minden felnőtt életében nagyon fontos, hogy ne a különböző szabályoknak, a külvilágnak és az embertársaknak akarjanak megfelelni, hanem megtalálják azt a pontot az életükben, ahol ők jól érzik magukat, ahol ők tudnak boldogok, stabilak lenni, önmagukban hinni, és igenis mennek a céljaik felé. És azt gondolom, hogy ezek elengedhetetlen dolgok ahhoz, hogy az itt létünk az tényleg teljes legyen. És igenis vállaljuk fel önmagunkat, vállaljuk fel azt, aki vagyunk. Nem kell